Amennyiben a sugásom nem csal, nagyjából fél öt van. Nagy szeretettel köszöntök mindenkit a görög katolikusok nevében. Felsorakoztunk itt, hála Istennek, néhányan, akik énekelni, verset és prózát mondani fogunk. Karácsonyi ének is lesz már benne, aki tudja, az bátran énekeljen majd velünk. Lőrinc P. Gabriella, adventi ima. Csak menni a csillagot követve, indulni a jászolig, uram. Menni heteken át, még mindig messze van. Lángot gyújtani, megvigyázni nagy viharon át. Eloltatatlan, és várni a királyt. Pásztor vagy bölcs, állatni a lustálók lehelletével fűti, fa, amiből a jászol készült. Puha szalma a Krisztus test alatt. Csak hozzád képzeld, utam csak felét halad. Látom a magányt, az éhséget, halált és háborút. Ígéreted a támaszom, te vagy az egyetlen kiút. Csak egy szál fehér gyertya, hitem piszla fény. Szabad örök áldás advent reggelén. Krisztus születik, dicsőítsétek! Krisztus a mennyből jövő ünnepeljétek! Krisztus a földön büszkélkedjetek! Énekeljetek az Úrnak minden föld, és magasztaljátok őt, ó népek, mert ő megdicsőített. Az atyától öröktől fogva született fiúnak, és az utóbbi időben a szűztől szeplőtelenül megtestesül. Krisztus Istennek örvendezve kiáltsuk, ki hatalmunkat fölemeli, szent vagy te mi Urunk. Jessze törzséből fölsarjat vesző, s annak virága Krisztus. A szűztől születtél, a megárnyékolt dicséretes hegyből, ki eljöttél, mint test nélküli Isten, hogy megtestesülj a szeplőtelentől. Dicsőség a te erődnek, Uram! Ki a békesség Istene, és az irgalmasság Atya vagy. Leküldted nekünk a nagy szövetség békeosztó angyalát, ki által az Isten ismeret világosságára megtanítattunk. Azért éjjel virrasztva, dicsőítünk téged, ember szerető. Jónást a tengeri szörnyomra, sértetlenül adta vissza. Az Isten ige a szűzmét is, épségben megőrizze. Mert aki nem volt alávetve a romlásnak, az saját szülőanyját is sértetlenül tartá meg. A vallásosan nevelt ifjak, a gonosz zsarnok parancsát megvetvén, a tüzes kemencétől sem rettentek vissza, hanem a lángok közt állva lelkesülten énekelték. Áldott vagy te, atyáinknak Istene! A harmatozó kemence természet fölötti csodát ábrázolt elő, mert miként az nem hamvasztotta el a belébe tett ifjakat, úgy meg nem égett a szűz méhe sem, az Istenség befogadott tüzétől. Azért énekelve kiáltsuk, áldja az Urat minden teremtmény, és magasztalja őt mindörökké. Különös és dicsőséges titkot lát
látok, mennyet és istállót, királyi széket és szüzet. Jászolj, melyben a befogadhatatlan Krisztus Isten nyugovik, ki énekekben magasztalunk. Szabó T. Anna, az ünnep azé, aki várja. Aki magot szor ablakába, és gyertya vár az asztalán, a várók nem várnak hiába, egy angyal kopogott talán. Szárcsolgás az ablakon túl. Vigyázz, kinézni nem szabad. Kün az angyal térül fordul, egy pillanatra látszanak. A karácsonyfát hozzák. Hallod? Egy koppanás is letezik. Fényben úszik a zavagajtód, s megint solgás. Mi ez itt? Zöld angyaltól egy kis fenyőág. Karácsonyszagú és meleg. Csúcs meg a legutolsó gyertyát, ez az angyali üzenet. És be is mehetsz, vár az ünnep, s minden zárt ajtót kitár. A fa alatt angyalok ülnek, az ünnep azé, aki vár. Juhász Gyula, karácsony felé. Szép tündérország támad föl szívemben, ilyenkor decemberben. A szeretetnek csillagára nézek, megszáll egy titkos, gyönyörű igézet. Ilyenkor decemberben. Bizalmas szívvel járom a világot, s amit az élet vágott. Beheggeztem a sebet a szívemben, és hiszek újra égi szeretetben. Ilyenkor decemberben. És valahol csak kétkedő beszédet hallok, szomorúan nézek. A kis Jézuska itt van a közelben. Legyünk hát jobbak, s higgyünk rendületlen, s ne csak így decemberben. Az ég és a föld, az ég és a föld, most ünnepelnek. Angyal és ember, vígan örvendeznek. Krisztus született, Isten ember lett, angyalok dicsérik, királyok tisztelik, pásztorok imádva, tért hajtva éneklik, a nagy csodát hirdetik. Kis Betlehemben, nagy a vigalom ma, mert Isten fiát szülte a szűzanya. Krisztus született, Isten ember lett, angyalok dicsérik, királyok tisztelik, pásztorok imádva, tért hajtva éneklik, a nagy csodát hirdetik. Isten igéje, testet vett magára, a sötétséget elűzte sugára. Krisztus született, Isten ember, angyalok dicsérik, királyok tisztelik, pásztorok imádva, tért hajtva éneklik, a nagy csodát hirdetik. Itt királyának, angyalok szolgálnak, és örvendeznek szent akaratának. Krisztus született, Isten ember lett, angyalok dicsérik, királyok tisztelik, pásztorok imádva, tért hajtva éneklik, a nagy csodát hirdetik.
csöngémmel. Krisztus született, Isten embere, angyalok dicsérik, királyok tisztelik, pásztorok imádva, tért hajtva éneklik, a nagy csodát hirdetik. Mi Krisztus előtt, érdeinkre esünk. Dicsőségéről, így zengedezzünk. Krisztus született, Isten embere, angyalok dicsérik, királyok tisztelik, pásztorok imádva, tért hajtva éneklik, a nagy csodát hirdetik. A mai vasárnapnak az evangéliumi szakaszát olvasom. Bölcsesség, igaz hívők, hallgassuk a Szent Evangéliumot, Szent Lukács evangéliumának olvasása. Dicsőség néked, Isten! Figyelmezzünk! Mondta az Úr ezt a példabeszédet. Egy ember nagy vendégséget rendezett és sokakat meghívott. A vacsora órájában elküldte szolgáját, hogy szóljon a meghívottaknak. Gyertek, mert már minden készen van. De azok közül sorra mindegyik elkezdte magát kimenteni. Az első azt mondta neki, földet vettem és el kell mennem megnézni. Kérlek, ments ki. Egy másik meg azt mondta, 5 igaökröt vettem, megyek őket kipróbálni. Kérlek, ments ki. Ismét másik ezt mondta, megnősültem, azért nem mehetek. Amikor visszatért az a szolga, jelentette urának ezeket. Erre megharagudott a házigazda, és megparancsolta a szolgájának. Menj ki gyorsan a város tereire és utcáira, és vezesd be ide a szegényeket, bénákat, vakokat és sántákat. Ezt mondta a szolga, Uram, megtörtént, amit parancsoltál, de még mindig van hely. Az úr erre így szólt a szolgához, menj ki az utakra és a sövényekhez, kényszerítsd bejönni az embereket, hogy megteljék a házam. Mondom ugyanis nektek, hogy a meghívott férfiak közül senki sem ízleli meg a lakomámat. Mert sokan vannak a meghívottak, de kevesen a választottak. Dicsőség néked, Uram, dicsőség néked. Karácsony előtti második vasárnap van ma, még egy vasárnapunk lesz karácsony szent ünnepéig. Ezt az ünnepnapot, a mai vasárnapot keleti egyházunk Jézus Krisztus ószövetségi ősatyáinak, röviden talán úgy mondhatnám felmenőinek szenteli. Rájuk emlékezünk, akik akarva, tudva, vagy akaratlanul és nem tudva, mégiscsak ősei voltak Jézus Krisztusnak. Őket látjuk, és halljuk az evangéliumi szakaszt arról a bizonyos királyi lakomáról, amire jó néhányan meghívást kaptak. Nem tudom, akkoriban szokás volt-e írásbeli meghívót küldeni, ma már a gyerekek is szebbnél szebb meghívókat képesek és tudnak legyártani, akár csak egy tanórán is, magam is kaptam már hasonlókat, és úgy hívjuk meg egymást. Természetesen vannak, akik ebben profibbak és géppel, fantasztikus munkával tudnak meghívókat készíteni. Nem tudom, hogy így volt-e annak idején, de az biztos, hogy a szolga körbeszaladt, elmondta az időt, elmondta a helyet, elmondta, hogy miért, hogy kiket. Pont annyi embert hívtak meg, amennyinek hely volt a vacsoraasztalnál. Aztán még egyszer meghívta őket. Ma lesz a vacsora, ma gyertek el, most! És azok közül jó néhányan, mintha mit sem tudtak volna. Nekem ökröm van, nekem földem, most nősültem, kérlek, ments ki. És ha azt gondolnánk, hogy az Úr elkezdte kérlelni, hogy ő maga ment volna, hogy térdre esik, hogy gyertek már, hát nektek készítettem, mit akartok még? Jó, ha ők nem jönnek, jönnek mások. Ezt halljuk
az evangéliumi példabeszédben. És érdemes eltöprengenünk rajta, hogy vajon mi melyikek vagyunk. Azok vagyunk, akiket első körben meghívott a Mester. Azok vagyunk, akiknek volt szép, díszes meghívójuk. Vagy azok, akik ott voltak éppen kint az utcán. Üres volt a hely, az asztal megterítve, csak nem volt vendég. Hát hívd be őket. Sőt, a végén azt mondja, kényszerítsd bejönni azokat, akik kint vannak, az utcákon, a sövények mellett. Mi melyikek vagyunk? A harmadik gyertyát gyújtuk majd meg ezen a koszorún, és a töprengésünk nem maradhat abba. 10 nap van még szentestéig. 10 gyönyörű napunk van arra, hogy a helyünket megtaláljuk. Akár ebben az evangéliumi történetben, akár Jézus Krisztus születésének kapcsán. Mert ebből a 10 napban még nagyon sok minden fog történni. Gyerekek még iskolába mennek, aki munkába megy, nagyon sokszor fog még elmenni dolgozni. Aki nyugdíjas, annak is jó néhányszor fel fog kelni még a nap, lesz mit csinálni. Lesz mit készülni, hogy a karácsonyra minden rendben legyen. A kérdésem pedig ez, minden rendben lesz? Minden jó lesz? A lelkünkben is, arra is marad egy kis idő, hogy készüljünk és készítsük a lelkünket? Minket meghívott az Isten. Meghívott az Isten arra, hogy üljünk majd az ő asztalához. Meghívott az Isten is, ő maga küldi el a fiát azért, hogy eljöjjön. Pont úgy született meg Jézus Krisztus, mint ahogy megszülettünk mi. Pont ugyanolyan gyerek volt, mint amilyen gyerekek voltunk mi. Az Isten azt akarta, hogy ez így történjen. Ne legyen különbség. Olyanok, mint mi. És mi emberek eltöprengünk, hogy mit csinálunk. Tudunk ugyan mutogatni másokra. Tudunk mutogatni olyan helyekre, ahol háborúság van. Tudunk mutogatni olyan helyekre, ahol nem hagyják egymást békén, még karácsony szent ünnepén se. Tudunk mutogatni olyanokra, akiket nem csípünk, és inkább nem találkoznék vele karácsonykor, nehogy áldott karácsony kelljen kívánni. Tudnánk újjal mutogatni másokra. Egy pillanatra azt kérem, hogy ebben a 10 napban mindenki nézzen a tükörbe is. És kérdezze meg önmagától, hogy hol állok én? Körülöttem béke van? Nem csak a háború, a békétlenség. Az is, hogyha egymásra nem tudunk nézni. Én rendben vagyok. Én beférek ahhoz a királyi asztalhoz. De jó lenne. Vágyunk mindannyian a szentestei vacsorára, amikor együtt vagyunk. És a karácsony ünnepét olyan sokféleképpen szoktuk illetni, hogy a szeretetnek, a családnak, a karácsony az karácsony. Az Isten annyira szeretett minket, hogy elküldte az egyszülött fiát, aki pont olyan gyerekként született meg, mint mi közülünk bárki. Segítsen meg bennünket az Úristen, hogy találjuk meg a helyünket annál az asztalnál. Akár az első meghívásra úgy, hogy soha rosszat nem tettünk, soha ellent nem mondtunk, soha másra nem gondoltunk, csak arra, hogy majd ott találkozzunk, vagy akár ha nem is így történt, de legyünk ott, amikor az a végső meghívás szól hozzánk. Én kívánom mindenkinek, hogy akár november 15-én kezdte a karácsony megelőző bűnbánati időszakot, mint a görög katolikusok, akár később az adventtel, mint római katolikusok, református testvéreink, mindegy. A végső dolog az, hogy a célnál együtt legyünk. 10 napunk van még hátra. Ezt a 10 napot töltsük jól. Nézzük ezt a koszorút is, akár esténként égnek, világítanak rajta a gyertyák. Most egy-egy alapítjuk a számot, hogy még jobban lehessen látni. Kívánok hát a Jóistentől mindenkinek további áldott készületet, és így gyújtom meg a harmadik gyertyát. Csodáknak
Királyok királya, eljött a világra, nincs bölcsője, csordul könnye, barbog jászolában. Mi is áldunk téged, Betlehemi Kisden, edve élünk, add meg nékünk a te békességed. Pilinszky János, Advent. Advent a várakozás megszentelése. Rokona annak a gyönyörű gondolatnak, hogy meg kell tanulnunk vágyakoznunk azután, ami a miénk. Gyermekkorunkban éltünk úgy. Vágyakoztunk arra, ami biztosan megjött. Télen, az első hóesésre. És várakozásunk ettől semmivel sem volt kisebb, erőtlenebb, ellenkezőleg. Nincs nagyobb kaland, mint hazaérkezni, hazatalálni, beteljesíteni és fölfedezni azt, ami a miénk. És nincs gyengébb és jogosabb birtoklás sem, mint szeretnünk azt, ami a miénk, akit szeretünk és aki szeret minket. Csak a szeretetben, csak az ismerősben születhet valódi meglepetés. Lehetséges vége érhetetlenül várakoznunk és megérkeznünk, szakadatlanul utaznunk és szakadatlanul hazatalálnunk. Minden egyéb kaland, minden egyéb megismerés és minden egyéb várakozás véges és kérdéses. Így értem azt, hogy a karácsony, a szeretet és az advent a várakozás megszentelése. Az a gyerek, aki az első hóesésre vár, jól várakozik, és már várakozása is felér egy hosszú-hosszú hóeséssel. Az, aki szeretni tudja azt, ami az övé, szabad és mentes a birtoklás minden görcsétől, kielégíthetetlen éhétől, szomjától. Aki pedig jól várakozik, az időből éppen azt váltja meg, ami a leggépiesebb és az legelviselhetetlenebb, a hetek, órák, percek kattogó szemtelen vonulását. Aki valóban tud várni, abban megszületik az a mélységes türelem, amely szépségében és jelentésében semmivel sem kevesebb annál, amire vár. Velünk az Isten, értsétek meg nemzetek, és sírjetek meg, mert velünk az Isten. Velünk az Isten, értsétek meg nemzetek, és sírjetek meg, mert velünk az Isten. Halljátok minden távolt föld, hatalmasok, térjetek meg, fegyverkezzetek, bár le fogtok győzetni, mert velünk az Isten. Velünk az Isten, értsétek meg nemzetek, és sírjetek meg, mert velünk az Isten. Övezzétek föl magatokat, le fogtok győzetni, tartsatok bár tanácsot, meghiúsul az, osszatok parancsod, és nem lesz meg az, mert velünk az Isten. Velünk az Isten, értsétek meg nemzetek, és térjetek meg, mert velünk az Isten. A ti félelmetek szerint nem félünk és nem rettegünk, a seregek urát, őt tartsátok szentnek, ő legyen a ti félelmetek, ő legyen a rettegésetek, és ő nektek szentelésetekre lesz
mert velünk az Isten. Velünk az Isten, értsétek meg nemzetek, és térjetek meg, mert velünk az Isten. És én várom az Urat, és őre el fogok várni, íme én gyermekeim, kiket nekem az Úr jelöl adott, a nép, mely sötétségben járt, nagy világosságot látott, mert velünk az Isten. Velünk az Isten, értsétek meg nemzetek, és térjetek meg, mert velünk az Isten. Dicsőség az Atyának és Fiúnak és Szentléleknek, most és mindenkor és örökkön örökké, amen, mert velünk az Isten. Velünk az Isten, értsétek meg nemzetek, és térjetek meg, mert velünk az Isten. Velünk az Isten, értsétek meg nemzetek, és térjetek meg, mert velünk az Isten. Elindult újra a messze, fényt porszítjémán szekere, minden csillag egy gyereke, ezer egy angyal száll vele, jön, emberek, jön az égből, Isten szekerén a messze, karácsony készülődik emberek, szépek és tiszták legyetek, szurroljátok fel lelketeket, csillogtassátok kedveteket, legyetek újra gyerekek, hogy emberek leszetek. Köszönjük szépen, hogy velünk voltak, velünk imádkoztak. Még egy dolgot szeretnék mondani, amikor elkezdtünk próbálni, még egyikünk sem tudta azt az örömhírt, amit tegnap megtörtént. Dr. Juhász Imre, a település korábbi polgármestere, tegnapi napon egy kitüntető címet kapott, Homorod község első díszpolgára lett. Én azt gondolom, hogy egy tapssal mindenki megköszönheti ezt. Imre szolgádnak adjunk békességet, egészséget és áldást számos boldog éven át. Köszönjük szépen, találkozzunk jövő héten vasárnap is. Dicsőség Jézus Krisztusnak!